Egy hihetetlen mérnöki teljesítmény, ami elhagyatottan áll, és várja végleges leszerelését. Az Urbex számol a határok feszegetéséről, építészeti értékek felfedezéséről, a múlt felidézéséről és egy kicsit a művészi kiteljesedésről szól. Az irodákban mindent hátrahagyva távoztak az itt dolgozók. A városi gorillákkal összesen így mindannyian tagok régóta szerintem ilyen pár száz, mondjuk ilyen 300 helyen, ha járhattunk. Kik azok, akik az éjszaka közepén bemerik tenni a lábukat egy elhagyatott szanatóriumba, hogy órákat töltsenek el annak felfedezésével? Kalandvágy, adrenalin, és nagyon jó barátokat is tud szeretni az ember. Figyelem! Az elhagyatott épületekbe való engedély nélküli belépés veszélyes és illegális. A világ számos pontján hagynak hátra olyan helyeket, amik csak arra várnak, hogy felfedezzék rejtelmes történetüket. Ezek az építmények hullámokban keletkeznek. Ilyen hullám volt például a rendszerváltás, vagy a 2008-ban kirobbant gazdasági világválság. De vajon kik azok, akik bemerészkednek oda, ahol a természet már elkezdte visszavenni azt, ami az övé? Kik azok, akik az éjszaka közepén bemerik tenni a lábukat egy elhagyatott szanatóriumba? Városi felfedezők. A 40 méter magas hűtőtornyai mögött húzódó erőmű elfeledett 50 éves története tárul most elénk. Ez a széntüzelésű gőzerőmű volt az 1950-es évek egyik legnagyobb magyarországi ipari beruházása. A hőerőmű 50 évig szolgáltatott áramot az országnak. Az egykor csúcserőműnek számító mérnöki alkotás több mint 800 embernek adott munkát. Inotai hőerőműben én magam 2020 telén jártam egyszer, akkor csak ketten voltunk Alexszel. Amikor az egyik ilyen kis melléképületben jártunk, éppen néztünk ki az ajtón, és akkor ott egy zörgőláncú Csepel biciklivel éppen elgurult előttünk az őr. Aztán jutottunk a szénszállító szalagig, ott azon felkapaszkodtunk. Nekem egyébként az egyik kedvenc helyem az egész erőműben, nagyon hangulatos, hogy így párhuzamosan futnak a sinek. Ezekkel a képekkel a jelenből a múltba tekinthetünk kicsit vissza, amikor még javában zajlottak az erőmű építkezési munkálatai. Igazából a nagy részét végigfotóztuk, azt sajnáltam nagyon, hogy a vezérlőteremben nem tudtunk bejutni, mert lezárták. Ez ilyen időszakosan mindig nyitva volt, úgyhogy én sajnos sose jutottam be, oda mások voltak. Állítólag tele volt iratokkal, mindenféle eszközökkel. Hát Inóta környékén rengeteg elhagyatott hely van egyébként, de szerintem az egyik legismertebb az Szentkirály-szabadja, az a nagy szellemváros. Nekünk egyértelműen a kazánház tetszett, ugye ez több filmből is ismeretes. A legutolsó alkalmunk, amikor ott jártunk télen, akkor már munkások dolgoztak, tudni, hogy az erőművet bontják, és mindig úgy kellett mozognunk, meg fotóznunk, hogy gyakorlatilag egy pár méterre mögöttünk ott vannak a munkások, de mindezt úgy, hogy ne vegyenek észre minket. A volt erőmű területének közvetlen szomszédságában húzódik egy művelődési központ és színház. Az erőmű dolgozóinak egykor ez a hely adott alkalmat a kikapcsolódásra és a kulturális fejlődésre. A művelődési ház emeletére menet fotókat látunk a falakon. Ezekkel a képekkel a jelenből a múltba tekinthetünk kicsit vissza, amikor még javában zajlottak az erőmű építkezési munkálatai. Tovább haladva a könyvtárhoz érünk. Itt őrzik az erőmű egyik legnagyobb örökségét, a látogatási könyvet. Ebben az 1957-es évektől kezdve vannak írások. A Kisgyón-Balinka térségében található az a bánya, ahonnan egykor az inotai erőmű szenét is bányázták.
Hát a Városi Gorillák az 2015-ben alakult, jelenleg 4 tagból áll, én 2019-ben csatlakoztam. Bálint vagyok, 26 éves, orvosként dolgozom, mindig is vonzottak ezek az elhagyatott ipari objektumok. Én a csapatba 2020-ban léptem be, 2020 elején. A két alapítótag sajnos már nincs közöttünk, mert úgy alakult az életük, hogy ezt a hobbit már nem szeretnék űzni, így jelenleg mi folytatjuk 4-en tovább ezt a fajta hobbit. Az első kísérletek a szénbányászat megindítására a 19. század közepéhez kötődnek. Szeretek elgondolkozni, amikor egy helyen járok, hogy hogyan dolgoztak ott az emberek, mekkora mérnöki teljesítmény lehetett ezt megtervezni, mekkora munka lehetett felépíteni. A terület jelenlegi tulajdonosa keresi a hasznosítási lehetőséget, és mindent megtesz az állagmegóvás érdekében. Nekem egyértelműen a Lipót mezei elmegyógyintézet számít legizgalmasabbnak, bár ugye minden tagnak más és más a kedvenc. Nekem azért a Lipót mező, mert egyszerűen olyan hangulatot árasztanak azok a folyosók, azok a dokumentumok, az alaksor, a padlás, hogy egyszerűen nem tudjuk elmondani. Van valami hátborzongató benne, valami egészen különleges. Egyszer aludtunk ott decemberben, rohadt hideg volt fent a padláson, de egyébként akkor ilyen szellemek és egyebek azok így nem jöttek, úgyhogy biztos nincsenek is. Tavaly voltunk elég közel ahhoz, hogy elkapjanak minket, de szerencsére azt is meg tudtuk úszni. Ez is a Lipót mezőn volt, amikor is felfedeztünk a kertbe, próbáltunk bejutni az épületbe, az őr észrevett minket és ránk küldött egy német juhászkutyát. Azelőtt futottunk, sikerült elmenekülni, az utolsó pillanatban ki tudtunk ugrani a kerítésen, de így elkapni sose kaptak el minket. Armed. Sajnos rengeteg épület idővel funkcióját veszti, vagy csak egyszerűen túl drága lenne újra üzembe helyezni. Egyértelmű lehet számunkra, hogy miért van elhagyatva. Viszont vannak olyanok, akik látnak fantáziát egy ilyen elhagyatott épületben. Az elmúlásra és végre emlékeztető helyek mindegyike nehezen járható. Felfedezésük veszélyes feladat, és senki számára sem javasoljuk, hogy ezzel kísérletezzen. Többen vesztették már életüket ilyen helyekre betérve. Nyilvánvalóan ez még mindig illegális, tehát kérdezik is tőlem sokszor, hogy Gyula, melyik hely járható szabadon? Egyik sem. Nincs olyan hely. Ugye rendőrségi ügyet senki sem szeretne, tehát oké, hogy ez egy ilyen félig illegális dolog, de azért senki sem szeretne, hogy igazán összetűzésbe keveredni a hatóságokkal. Hát az idősebb korosztály az ugye megérte ezt a sztorit, a fiatal pedig csak hát nem is tanulja, mert ugye ez még nem történelem. Szóval igazából ez érdekes, tehát ez a velünk élő történelem konkrétan, aminek vannak nyomai. Ezek a helyek ugyanúgy valaki tulajdonát képezik, mint bármely más. Ezért birtokháborítást követünk el, ha engedély nélkül lépünk be egy ilyen területre. Az omlásveszély és a harapós őrkutyák pedig tovább nehezítik a dolgunkat. Nem kellene összekeverni a graffitizést, rongálást, tárgyaknak az ellopását az urbexel, mert ez nem erről szól, ez arról szól, hogy dokumentáljuk az ott talált dolgokat, fotózzunk, videókat készítsünk, csak átéljük magának a helynek a hangulatát. Nagyon sok kőbányai sem tudja, hogy mi van itt a föld alatt. Hát, hogy óvatosan, mert azért tényleg bármikor beszakadhat bármi. Többi urbexernek mit üzenek? Óvatosan. Nekünk az a mottónk, hogy ne vigyél el semmit, csak a fényképedet, és ne hagyj hátra semmit, csak a lábnyomodat.
Az elhagyatott épületekbe való engedély nélküli belépés veszélyes és illegális. Stábunk az összes helyen engedéllyel forgatott, és bejárásunkat ellenőrizték, hogy nehogy balesetet szenvedjünk. Nem szeretnénk senkit arra bíztatni, hogy ilyen helyekre illegálisan beszökjön. A téma kedvelőinek javasoljuk, hogy műsorunkon keresztül nyerjen betekintést ebbe a világba. Köszönjük!